Sziasztok, üdvözlünk mindenkit az 5. adásban, mai vendégünk Józsa Gabriella. Gabi az első, akit spontán módon hívtunk meg, az apropó pedig nevének az elhangzása volt egy korábbi beszélgetésben. Érintettség okán elküldtem neki a beszélgetés linkjét, ő válaszolt, és ezzel elindult a levelezés, aminek az eredménye, hogy ma ő a vendégünk. Gabit én az EduWebnél ismertem meg, ahol ő 2005 és 2016 között volt szakmai vezető, az EduWeb megszűnése után pedig elveszítettük a kapcsolatot. Én nekem nagy öröm volt, amikor gyorsan válaszolt az e-mailemre, és nem csak egy köszönöm, majd meghallgatom, reakciót kaptam tőle, hanem elindult egy elég érdekes párbeszéd. Így hát Gabi ma este a vendégünk. Gabi, mi történt 16 óta, mióta az EduWeb nincs? Sziasztok! Először is, akit nem ismer, annak szeretnék még egyszer így bemutatkozni. Józsa Gabriella vagyok, és ugye Zsolt említette a közös pontot, hogy honnan ismerjük egymást, de kérdés az, hogy egyáltalán az EduWeb, mint név, mennyire ismerős a hallgatóknak. Most az EduWeb az 2000-es évek elején alakult, egyike volt az első e-learninges tisztán magyar cégeknek, és hát majdnem egy olyan 15 évig abszolút piacvezetőnek is volt mondható. Én 2005-ben kerültem ehhez a céghez, ugye előtte már 2003 óta foglalkoztam e-learninggel, és hát ahogy Zsolt is említette, volt ugye egy közös évünk is, amikor együtt dolgoztunk, és aztán ez a cég 2006-ban sajnos bezárni kényszerült, abszolút piaci megfontolásuk alapján, de ekkor a csapat, az e-learning fejlesztő csapat, az így abszolút azt gondolom, hogy a csúcson volt és nagyon egyben volt. Ugye az egyik legnagyobb fejlesztésünk az Anza TV volt, aminek a fejlesztése 2012-13-ban történt. Hát szomorú pillanat volt az, amikor 16 januárjában mindenkinek fel kellett állni, és akkor ugye előállt a nagy kérdés, hogy hogyan tovább. Mindenki megy, amerre lát, vagy mi történjen. Hiszen így a piaci történéseket látva túl sok logikus megfontolás nem hozta volna azt a választ, hogy akkor folytassuk külön saját cégnév alatt. Gyakorlatilag én ezen fél évet így elmeditáltam, hogy mi legyen, hogy így menjek el máshova dolgozni, egyáltalán maradjak-e a szakmában, de aztán hívogattak az ügyfelek, és gyakorlatilag így projektről projektre összeállt a csapat, és ez most már így 4 év óta állandósul, úgyhogy hogyha csak egy mondatban kellene megválaszolnom a feltett kérdéset, hogy mi lett azóta velem, azt gondolom, azt mondhatnám, hogy szabadúszó e-learning tanácsadóként dolgozom, ugyanazzal a szűkebb csapattal, akivel 2005 óta dolgozom, és hát hála jó Istennek nagyon sokféle érdekes képzési projektet kapunk, és tudunk megvalósítani azóta is, illetve jelenleg is. Ez szuper, ezt jó hallani, Gabi, mert én is emlékszem, hogy a 15-16 táján ott azért nagyon sok dolog megszűnt, vagy átalakult, vagy pedig lépéskényszerbe voltunk. Bár nem tudom megmondani, hogy akkor mi történhetett a piacon, a szakmában, de akkor sok mindenki váltott, vagy kezdett részbe más tevékenységbe. Akkor, ha jól értem, te az EduWebnél megszerzett rutin, tapasztalatot és munkakapcsolatokat tudod úgy gondozni, hogy ebből így kialakult egy ilyen állandó munkaterület, vagy egy ügyfél kapcsolat. Hát igen, alapvetően most már nem is tudom, 2003 óta vagyok ezen a területen. Mondjuk előtte sem állt távol tőlem az oktatás világa, hiszen én német nyelvtanárként végeztem, és tanítottam is egyetemistákat, felnőtteket. Utána az SAP-nál dolgoztam oktatásszervezőként, és tulajdonképpen az SAP-nál történt meg az imprinting, mert ott a pattársam úgymond Kaszai Pál volt, aki akkoriban az SAP-nak az LMS bevezetéséért volt felelős, és mint így pattársak sokszor elbeszélgettünk így ezeknek a bevezetéseknek így a módszertani, pedagógiai oldaláról. És hogy nekem tulajdonképpen mindig is ez a vénám volt erős, tehát az e-learning
témájában én kezdettől fogva mindig így a módszertan, a képzésfejlesztés oldaláról közelítettem, és így sokszor elmúlva figyeltem, amikor, hát azért azt kell, hogy mondjam, egy olyan jó 10 évig azért még inkább az informatikai megközelítés volt az uralkodó a projekteknek az indításánál, illetve a végigvitelénél. Uh-huh. Igen, hát te is végig csináltad akkor azokat a nagy szakaszait az e-learningnek, amiről már beszéltünk korábban is. Az előző, a Kucsás Zsolttal történt beszélgetésnél följött a zanza, ami láthatólag Zsoltból is erős érzelmeket váltott ki, és akkor hivatkozott rád. Így történt tulajdonképpen a bevonzásod ebbe a podcast sorozatba. Mesélsz nekünk egy picit a zanzáról, mert tényleg egy nagyon jó projekt volt, és te vitted végig. Érdekes lenne megtudni, hogy hát apró műhely titkait, vagy hogy egyáltalán hogy jött ez létre. Azt tudjuk, arra emlékszem a Zsolttal való beszélgetésből, hogy az eredeti koncepció tényleg egy zanza volt sportolók számára, vagy olyan tanulók számára, akik nem tudnak teljes időben jelen lenni a nappali oktatásban, azok számára csináltatok egy zanzát, minden tantárgyból, minden témából a legfontosabbakat összegyűjtve, de mindezt egy olyan módszertani, egy nagyon dinamikus megközelítéssel, ami szerintem a sikerét adta a dolognak. Mesélsz nekünk egy kicsit zanzáról? Persze, bennem is nagyon erős érzelmeket kelt, hiszen így, hát én így a szülőanyjának érzem magam az Zanza projektnek. Ez 2012-ben indult. Akkoriban kiírtak egy TÁMOP 312 alatt egy pályázatot új digitális taneszközök fejlesztése a közoktatásba. És ide pályáztunk mi ötlettel, és alapvetően a szakmai ötletünk, ami abszolút a szakmai meggyőződésünkből jött, az volt, hogy egy olyan taneszközt tudjunk fejleszteni, ami széles körben elérhető, alapvetően a közoktatásban tényleges igényeket elégít ki, a tanulókhoz szól, és ingyenes. Tehát, hogy ne legyen benne semmiféle szervezeti, vagy anyagi, vagy bármilyen olyan lépés vagy folyamat, ami akár a fenntarthatóságát, akár a hozzáférhetőségét akadályozná. Ez egy nagyon fontos kiindulási alap volt, mert akkor már azért eltelt 10 év, és láttunk sokféle fejlesztést, és azt is, hogy ezek mennyire voltak fenntarthatóak, amik a közoktatásba készültek. És az alapvető módon adódott, hogy középiskolásoknak érettségire felkészítő taneszközt kellene mondjuk csinálnunk. Ez az egész sporttanulós vonal, ez egy picit ilyen diplomáciai dolog volt, hiszen így magának a pályázati anyagnak ugye kellett azért egy csavart adnunk, hogy ez miben új célcsoportokat fog megszólítani, mondjuk a sulinethez képest, hogyha ugyanarra lövünk, vagy ugyanazzal. És akkor igazából ott felvettük a kapcsolatot a MOV-nak az akkori sportiskolákért felelős titkárával, és elkezdődött egy diskurzus arról, hogy bizony a sportiskoláknak valójában így tényleg mennyire problematikus az a célcsoportja, akik készülnek az érettségire, de jó, javarészt magántanuló, javarészt ugye a félnapját az edzéseken tölti, és ahogy ezeket elkezdtük felmérni, átbeszélni, azért kijött az, hogy így van egy hatalmas keresztmetszet igazából az úgymond normál tanrendbe tanulókkal is, hiszen már akkor is azért egy középiskolás gyerek a napja nagy részét az iskolába töltötte, tele tankönyvekkel, ment haza, még felkészülni. Tehát valahogy így elkezdtük nagyon alaposan körbejárni a célcsoportunknak így az igényeit. Úgy is mondanám a customer pain, hogy nekik mi fáj, mire van szükségük. És lehet, hogy nem túl megalapozott vagy népszerű az, amit most mondani fogok, de hogy én mindig is azt gondoltam, hogy így tanulni nem egy szórakoztató dolog. Tehát, hogy így
akármelyikünk, hogyha visszagondol így a középiskolás korára, vagy így távolabbra, így lehet, hogy voltak bizonyos tantárgyak, vagy bizonyos tanárok, akiknél szerettünk tanulni, vagy amit szerettünk tanulni. De azért valljuk be őszintén, a többségünknek azt gondolom, hogy így leülni és megtanulni valamit egy bizonyos elvárásrendszer alapján igenis fárasztó, nehéz dolog. Ezért miért ne járjuk körbe, és próbáljuk ezt valahogy könnyíteni. Na most egyébként az Anzát sokszor érte az a kritika, hogy így a létminimumra hajt, és hogy így lebutítja a dolgokat, de soha nem ez volt a célja. Igazából az volt a célja, hogy egy adott tanuló, aki most jelen esetben egy középiskolás és ugye majdan érettségire készül, 2 kattintással elérje azt a tartalmat, amire szüksége van aznap, vagy azon a héten, amit tanul. Arról kapjon egy minőségbiztosított, megbízható tartalmat, ugye ez sem volt utolsó. Ugye az egész az a 2012-es NAT kerettantervek alapján készült, pontosan lebontva mindent. Tehát, hogy ezt 2 kattintással elérje, akár a mobiltelefonján, akár a PC-n, akár a táblagépén, ingyenesen természetesen, és hogy mindezt felhasználóbarát módon és olyan plusz tanulástámogató funkciókat elérve, amik valójában az ő élethelyzetéhez, tanulási helyzetéhez illeszkednek. És akkor, hogyha így folytatom, hogy így akkor ebből mi jött ki, ugye az jött ki, hogy 2 kattintásból el kell érni valamit, teszem azt, amikor a villamoson vagy akár a buszon megyek be az iskolába, akkor nyilván az mobiltelefonon nem fogok elkezdeni olvasgatni, és még akár játékos tananyagokat sem fogok végig kattingatni, hanem mit fogok tenni, meghallgatom, megnézem. És akkor 2011-ben kezdődött el így az explainer videóknak ez a hype-ja, és ugye mi is elkezdtünk utána olvasni, hogy tulajdonképpen egy jó oktató videónak milyen ismérvei vannak. Ezeket eléggé átvilágítottuk, akkor én főleg német szakirodalom alapján dolgozom, meg német műhelyeknek a dolgait néztem át, és azért látszott az, hogy így attól már még videó, az még önmagában nem egy megváltás, vagy nem egy pátens recept, tehát hogy annak nagyon jó felépített logikai íve kell, hogy legyen, megvannak a bizonyos tartalmi és formai kritériumai, amitől ez az egész egyáltalán ténylegesen ismeretátadásra alkalmas lesz. De az biztos, hogy így a oktató videó, mint műfaj volt így központi elemként meghatározva ebbe az egész tanulási rendszerbe, és aztán egy 3-as lépésben gondoltuk kialakítani azt, hogy először akkor megnézi, meghallgatja, utána interaktív tesztekkel fókuszáljuk a figyelmét a lényegre, tehát hogy amit megnézett előtte, abból mi a lényeg, ezt be tudja gyakorolni, és egy 3. lépésben akár saját maga, akár az órai használaton tovább tudja mélyíteni a témát. Ugye ezeket úgynevezett ilyen letölthető feladatlapokkal oldottuk meg, amihez megoldó kulcsot is adtunk. Az is egy fontos dolog volt, hogy ezt nem csak a tanulóknak készítettük, hanem a tanároknak is, illetve vegyesen úgy gondoltuk ki az egészet, hogy ne csak önálló tanulásra legyen alkalmas, hanem akár órai munkára is. És tulajdonképpen azt gondolom, hogy így a sikere titka az talán ebben is rejlik, hogy nem csak az lett, hogy a villamoson 5 percenként ugye felelés előtt megnézték a gyerekek, és ezt lenyomták, hanem azt, hogy így legalább ugyanannyi iskolában és ugyanannyi tanár is nagyon eredményesen használja minden napig a videókat, letölthető feladatlapokat, és hát ameddig tudták a teszteket is. Ez nagyon közben az jött fel nekem, hogy ugye mondtad, hogy kritika érte, hát én egy pillanatra se gondoltam különben, hogy ez kimeneti olyan tudást ad, én mindig fordítva használtam, én bemenetinek, tehát ezzel kezdtem mindig, hogyha egy témát fel akartam dolgozni, vagy a fiaimmal, vagy a tanítványaimmal, és akkor utána illesztettem hozzá azt, amit én gondoltam többnek. Különben igen, igazad van, akkor ez egy nagy robbanás volt, mondtad a német nyelvterületet, én a mai napig nézek spanyol, ilyen magyarázó, animált, rajzolt videókat a YouTube-on, és hát nem lehet abba hagyni. Olyan zseniálisak.
mint ahogy ez is, tehát hogy így az egyik témából átkötsz a másikra. Nem volt soha olyan, hogy ezt folytassátok? Nem jelent meg befektető, más nagy szervezet, hogy ezt érdemes lenne folytatni? Mert úgy hiányos, tehát nagyon sok témát földolgoztatok, de még bőven lehetne. Hát kezdettől fogva, tehát alig, hogy így kigurult az istállóból, vagy a műhelyből, gyakorlatilag már ugye azon gondolkodtunk, hogy további tantárgyakat vagy műveltségi területeket bevonni, de azért ennek így kellett volna egy üzleti modell találni, ami sajnos nem sikerült. Igen, tehát az üzleti modellje az valóban egy bonyolultabb dolog. Váltsunk egy kicsit, engem érdekelne, hogy ezt a kapcsolatrendszert, amit most építettél az utóbbi években, ebbe hogy tudtok fejleszteni? Ez azért érdekel, mert korábbi vendégeink között voltak piaci e-learning fejlesztők, meg volt közvetlenül diákoknak dolgozó fejlesztő is, és mindenhol előjött az, hogy maga a megrendelőnek milyen elképzelése van, nekünk milyen szakmai tudásunk van, hogy tudjuk ezt egyeztetni. Mesélj arról egy kicsit, hogy milyen projekteket csináltok, és ebbe hogy találjátok meg a közös hangot, a közös nevezőt a megrendelőkkel. Ugye én is meghallgattam így az előző podcasteket, és azt gondolom, hogy így melléjük tudok csatlakozni abba az értelemben, hogy ahány megrendelő annyiféle, ahány projekt annyiféle, tehát, hogy én így a megrendelői igényeket, vagy így magát azt, hogy így egy projekt létrejön, nem nagyon tudom generalizálni, mert tényleg annyi felől jön megkeresés. Tehát nem azon múlik, hogy én azt ígérem az ügyfeleimnek, hogy az én anyagaimmal majd költséghatékonyan és nagyon szórakoztatóan fogsz tudni munkavállalókat képezni, hanem valahogy egyszerűen így a referenciáim alapján érkezik egy megkeresés egy adott képzési problémára. És akkor, amikor leülök először az ügyféllel, gyakorlatilag azt beszéljük át, hogy mégis milyen képzésről van szó, kit szeretne képezni, mire, mi a célja, és erre megfelelően felmutatok neki, vázolok neki koncepciókat, lehetőségeket, úgymond inspirálom őket. És azért nyilván a gyakorlatból fakadóan tudok 2-3 olyan alternatívát mutatni, ahol valóban történik egyfajta inspiráció, és azt már lehet látni, hogy akkor melyik érdekli, melyik az, ami az ő realitásába egyáltalán bevihető és árértékarányos fejlesztés lesz. Olyan is van, amikor egyszerűen látszik, hogy nem én vagyok a megfelelő partner a fejlesztésben, mert egész egyszerűen annyira specifikus az a kompetencia, amit kér. Például én nem igazán szoktam filmforgatásokat, vagy ilyen greenboxos stúdiófelvételeket bevállalni, mert nincs hozzá meg a háttérpartnerségem, illetve magában a műfajban sem vagyok annyira otthon. Viszont például tipikusan ilyen storytellinges anyagokat nagyon sokat csinálok, amikor történetekbe, kreatívokba ágyazzuk az egész képzési anyagot. Nyilván nem öncélú módon, hanem hogy annak itt ténylegesen legyen egy kapcsolata. Például jelen pillanatban egy krimi alapú tananyagot fejlesztek, ahol ugye van egy képregény, egy bűnesetről, egy nyomozást kell indítani, és el kell kapni a gyilkost. Tehát ez a kerettörténet, és hogy mi az, amit tanítunk, egy olyan rendőrségi szoftvernek a használatát, ahol így a bűneseteknek a kriminalisztikai jellemzőit egy adatbázisban fölveszik és rendszerezik, és abba kereséseket hajtanak végre. Ugye ez utóbbi az oktatási cél, hogy az adatrögzítés minőségét javítsuk, egyfajta érzelmi változást is célozzunk ezzel kapcsolatban, hogy ez nem egy felesleges munka,
és végül, de nem utolsó sorban magának a szoftvernek ugye az alapvető funkcióit is oktatjuk ebben a tananyagban, de mindez ugye bele van ágyazva ebbe az egész krímibe, tehát hogyha használja a szoftvert, ha jól használja, akkor el fogja kapni a történet végére a tettest. Tehát, hogy ilyen típusú tananyagok is vannak, de vannak egyébként persze ilyen prezentatív anyagok is, amik egyszerűbbek és tényleg storyline-nal készülnek, bár azt gondolom, hogy azok az ügyfelek, akikkel például még ezelőtt 10 évvel dolgoztam, bankok elsősorban, ott egy saját fejlesztői csapatot kialakítottak, és ezek már például azért nem ügyfelek, de mondjuk én például ott tudok ebbe plusz nyújtani, amivel nagyon sokszor találkozom, hogy az ügyfeleknél nincs arra kompetencia, hogy egy-egy ismeretanyagot ő hogyan tud megírni tananyagként abban az értelemben, hogy ez jól tanulható legyen. Tehát ugye kezdve azzal, hogy hogyan struktúrálja logikailag azokat az ismeretegységeket, hogy azokra milyen módszertan van, hogy azokat hogy lehet jól átadni, és akkor még csak utána jön az, hogy egyáltalán milyen multimédiás formával, vagy technológiai megoldással. Tehát, hogy ez a fajta ilyen módszertani előkészítés, ez így tök fontos szerintem így az első lépésbe. Tehát visszatérve akkor, amikor leülünk az ügyféllel, és így egyáltalán ez az irányvonal kialakul, akkor főképp ezek a dolgok vannak tisztázva, és ennél fogva így nagyon sokféle projekt van. Tehát ez ahogy dolgozunk, meg hogy kinek, nagyjából azt tudom mondani, hogy szinte évente egyszer van egy ilyen nagyon kreatív, egy ilyen storytellinges projekt, nagyon sokszor van non-profit oktatási, képzési projekt, amikor arról van szó, hogy például 2 évvel ezelőtt indult el egy önkormányzatoknak a klímatudatosságára egy projekt, aminek csak egy része volt az oktatás. Ugye maga az egész projekt az arról szólt, hogy tudják az önkormányzatok elkészíteni a maguk klímastratégiáját. Ugye erre kaptak mindenféle eszközt, meg bevezető workshopokat, meg mentorálást. Ugye ez egy egész összetett projekt volt, aminek csak egy keskeny szelete volt az, hogy mindaz a tudás, ami így a projekt megvalósítása során összejött, az egyrészt kicserélhetővé váljon, illetve elérhetővé hosszú távon. És akkor ennek ugye a megközelítése nem az volt, hogy itt van akkor egy anyag, és akkor légy szíves ezt így digitalizáld, és legyen szép, színes, szavos, hanem el kellett gondolkodni azon, hogy így azok az önkormányzatok, akik ezt az egész tudásanyagot meg szeretnék kapni, egyáltalán milyen módon dolgoznak, hol lesz az a pont, amikor oda nyúlnak, hogy szükségük van erre az anyagra. Ez ugye befolyásolta azt, hogy egyáltalán milyen platformon tegyük elérhetővé, még azon belül is melyik az, aminek felhasználóbarátabb a felülete, Ilias vagy Moodle, vagy legyen inkább csak simán egy webportál, így halkan jegyzem meg, hogy egyébként az Anza is egy Drupal alapú portál, tehát abszolút, ezt Zsolt el is mesélte, hogy ugye nem klasszikus keretrendszerre épült, tehát hogy itt nagyon sok lehetőség van, és csak utána kezdünk el akkor azon gondolkodni, hogy milyen típusú ismeretanyagaink vannak, amiket meg kell osztani. Ugyan az előbb említett klímaprojektnél volt számtalan videófelvétel, voltak mindenféle ilyen Excel-es kis ilyen munkafüzetek, amiben ugye elemzéseket hajtottak létre. Nyilván volt egy alapvető ismeretátadó része is így az alapfogalmakról, és ezt az egészet többféle módon egy egész rendszerbe dolgoztuk föl, és raktuk bele magába a keretrendszerbe, végül egy Ilias lett, és utána még az egész képzési folyamatot is ugye meg kellett tervezni, magát a jelentkezésnek, a regisztrációnak, az esetleges felhasználói supportnak a folyamatát, az utánkövetést, azt, hogy kapnak esetleg egy bizonyítványt, ami
így kiadásra kerül, hogyha valaki elvégzi ezt a programot. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon összetett dolog, és hogy emiatt alapvetően egyébként jó magamat inkább képzésfejlesztőnek apostrofálom, mint e-learning fejlesztőnek. Szerencsés vagy, hogy ilyen hosszú és kreatív projektekbe dolgozhatsz, mert akik így piacról dolgoznak, ők sokszor panaszkodnak arról, hogy el kell, hogy vállaljanak, meg a munkáik egy jó része az arról szól, hogy fölhívják őket délután, hogy 2 nap múlva a péntekig meg tudnak csinálni valamilyen e-learning tananyagot. Nagyon gyorsan kell reagálniuk, és itt általában ugye mindig a minőség, meg a jó ötletek esnek áldozatul. De ahogy te beszéltél erről ilyen szépen hosszan, ezek valóban ilyen jó kidolgozott tananyagoknak tűnnek. Gabi, a Covid hogyan hatott rátok? Ez egy kötelező kérdés, mindenkitől megkérdeztem, igazából nem akartam, de mindenkitől megkérdeztem, így most már nem fogok leszállni a témáról. Hogy hatott rátok a Covid? Hát tekintve, hogy 2016 óta magam és a kis csapat is mindenki otthonról dolgozik, így módon egyáltalán nem. Üzleti szempontból sem a kezdetben. Akkor, amikor ugye így az első hullám így jött, meg az első lezárás, akkor egy-két hónapig mi leginkább az Anza TV-t figyeltük aggódva, hogy bírja-e szusszal így az infrastruktúra, de hát erre mindig föl vagyunk készülve érettségi környékén is, hogy nézzük, és mindenféle pótkapacitásokat ilyenkor beadunk. Hát látszott, hogy iszonyatosan felszökött akkor a látogatói létszám, meg egy picit megszaporodtak a szápolt levelek is, tehát a közoktatás oldaláról éreztük, vállalati oldalról egyáltalán nem, akkor egy ilyen megtorpanás volt, és egyébként én akkor nemrég fejeztem be a GROW-nak a trénerképzőjét, és így elég sok kapcsolódási ponton volt trénerekhez, illetve ugye a vállalati oldalon a jelenléti tréningekhez. Uh-huh. És azt éreztük nagyon brutálisan, hogy az ott így befékezett teljesen, és hogy ez a szektor így körülbelül volt rá 2 hónapja, hogy így kitaláljon olyan megoldásokat, amivel talpon tud maradni, és ilyen értelemben nekem több szakmai hívásom vagy segítségkérésem volt, így kvázi szakmai oldalról, tehát például trénerek kerestek meg, hogy hogyan tartsanak egy online órát, tehát hogy annak így körülbelül mi a menete. Oké, hogy mindenféle eszközt tudnak használni, ki gusztusa szerint, Zoomot, Teams-et, akármit, de hogy mégis ott mi történik ott abban a virtuális térben. És akkor én ebbe tudtam segíteni. Közben aggódva láttam azt, hogy így a tanárok valahogy nem kapnak, nem hogy támogatást, de hogy nagyon információt sem, hanem nekik kell utána menni, és így összeszedegetni mindent, hogy most akkor mi van. Természetesen az volt az általános benyomásom, hogy azért azok a tanárok, akik nekem így 2000, nem tudom, 7-8 óta így a fókuszomban vannak, mert ugye rengeteg mindenféle pedagógus továbbképzést csinált annó, az EduWeb is, ugye digitális oktatással kapcsolatban, meg ugye a Sulinet fejlesztésével kapcsolatban, de magánál az Anza TV-nél is ugye 40 pedagógus kollégával dolgoztunk együtt. Tehát, hogy azt láttam, megerősítve, hogy akik már akkor átálltak, azoknak igazából nem volt probléma a Covid, és akik meg óckodtak tőle, nekik egész egyszerűen itt volt az idő, hogy akkor most lépjenek. De arról az oldalról így igen, ez így jött kifejezetten így megkeresés nem jött, inkább az Anzánál tapasztaltuk. És mondjuk így az üzleti oldalból, vagy így a minket érintő klasszikus, mondjuk e-learninges projektek fejlesztésénél meg nem érzékeltünk változást, nem lett több a megkeresés. Egészen mondjuk így, hát tavaly őszig.
És akkor, amikor már így mindenki elkezdett így átállni bizonyos termékekkel, tehát mondjuk így azok a képzések, amiket addig javarészt tréning cégektől kértek be, de ők is ugye előálltak mindenféle online megoldásokkal. Én most így azt látom, hogy ez adott egyfajta lendületet arra, hogy több képzést is esetleg e-learningesen csináljanak meg, és egy nagyon érdekes dolog tűnt még fel nekem, most így a elmúlt napokban, így picit így az interjúra is készülvén, csak úgy rákerestem így a Profession az e-learninges állásokra, és meglepő módon 3-4-szer annyi ilyen pozíciót találok, mint mondjuk 2016-ban, amikor keresgéltem, amikor bezárt a cég. És számomra ez így azt mutatja, hogy van igény a cégeknél arra, hogy ennek dedikált munkatársa legyen cégen belül, és hogy elkezdtek ezekbe a képzési megoldásokba tudatosabban válni. Ugyanezt tapasztaltuk mi is. Tehát nem csak a beszélgető partnerinkkel, hanem Jánossal így végigmentünk, meg elemeztük egy kicsit a helyzetet, és azt mondhatni, hogy az iparágat nem pörgette föl a Covid, tehát nem lett markánsan több megrendelés, nem fordultak tömegek, vállalatok az e-learning felé, de aztán, hogy eltelt az első év, úgy elindult egy olyan tudatosulási folyamat, ami azt mutatja, hogy rájöttek, hogy vannak olyan képzések, van olyan tudás, van olyan megjelenítési mód, amivel ők tudnak haladni. Hogy látod a jövőt? Hogy fog ez kinézni mondjuk 5-10 év múlva? Lesz-e 10 év múlva keretrendszer? Hát én most is úgy látom a jövőt, mint ezelőtt mondjuk 5 vagy 8 évvel ezelőtt is láttam, és azt gondolom, hogy a tapasztalataim visszaigazolnak, és továbbra is ezt látom fejlődési iránynak. Nevezetesen, hogy nem látok olyat, hogy tisztán e-learning szakma, vagy hogy e-learning szolgáltatás. Azt látom, hogy bizonyos oktatási igények vannak, ismeretszerzés, képzések, és hogy egy komplex megoldásrendszer, aminek mondjuk egy szelete lehet az, hogy egy tanulási környezetet hozzunk létre, és akkor itt szóba jöhetnek mindenféle keretrendszerek, vagy bizonyos multimédiás tartalmakat fejlesztünk, és akkor ugye az elektronik vagy digitális tananyagok része lehetnek egy-egy képzési megoldásnak, de épp ugyanúgy része lehet egy-egy képzésnek az is, hogy kooperatívan, trénerrel, oktatóval, ugye jelenléti oktatásokat tartunk, csak éppen online eszközökkel, és akkor még ugye a klasszikus blended learning megfogalmazása szerint ugye a tantermi oktatások kombinálása az e-learninggel, ugye ez is már egy elavult fogalmi magyarázat így ebben a formában, hiszen így az, hogy valami kevert, annak nem gondolom, hogy mitől kevert. Attól, hogy most így például mi így egy virtuális térbe ülünk, vagy attól, hogy így nem tudom, utána egy hét múlva mindenki elmegy a dolgára, és valamit kutat, aztán egy hét múlva visszajövünk, tehát hogy nagyon sok módon lehet ezt keverni. Tehát visszatérve, hogy hol látom a jövőt, ott látom a jövőt, hogy adaptálódnunk kell ezekhez az igényekhez, és minél távabban kell szerintem kezelnünk ezeknek a képzési igényeknek a kiszolgálását. Az e-learning szakma, vagy az e-learning szakértő, az egy nagyon összetett szakértői tevékenység, tehát ha megrajzolnánk egy kompetencia térképet, valószínűleg nem is lehetne egységes mindenki által elfogadott kompetencia térképet megrajzolni, de hogy ennek egy folyamatos változását figyelhetjük meg, ami szerintem természetes. 2017-ben megjelent egy olyan könyv, aminek az volt a címe, hogy az Instructional Design, mint e-learning szakértés, az akkor egy haldokló művészet, és akkor ez a szakma ki fog halni, és e-learning influencereket kérdeztek meg ezzel kapcsolatban, ilyen top szakmai vezérszónokokat és meghatározó közismert személyiségeket,
aminek a kérdéslistájának ez volt a lényege, hogy látják ennek a szakmának a jövőjét. Te hogy látod ennek a szakmának a jövőjét? Ugye 2017-ben megjelent egy könyv, amiben arról beszélgettek, hogy az instructional designer, mint művészet, mint szakma, az most akkor vajon ki fog-e halni, és hogy erre a szaktudásra nem lesz később szükség. Te hogy látod ennek a jövőjét? Hát valahogy pont ezt próbáltam megfogalmazni, hogy így ebben van a jövő szerintem, vagy számomra így, amit így elmondtam, hogy mennyiféle módszertan és eszköz összehangolása, összekomponálása tud kiadni egy jó digitális képzést, ez számomra ez az instructional design, vagy didactic design. És hogy pont ebben látom azt, hogy ez megy, az nem megy, hogy akkor én most csak ráállok arra, hogy digitális tananyagokat fogok fejleszteni. Tehát, hogy 10 év múlva abban sem vagyok biztos, hogy így az a generáció, aki majd így a szervezeti képzéseken részt fog venni, egyáltalán hajlandó lesz bármit 5 percnél tovább olvasni. Egyáltalán milyen munkaköre lesz, milyen lesz a napi rutinja, home office-ba fog dolgozni, vagy még mindig be fog járni. Nyilván ezt most worldwide szinten értelmezendő, mert ilyen értelemben azért mindig vannak ugye szerintem egy ilyen 10 éves csúszások, így az angol száz Nyugat-Európa, vagy akár így Közép-Kelet-Európa szintjén, de hogy így a jövőt abban látom, hogy képzési problémákra kell megoldásokat kínálnunk, és akkor az működik. És ez 10 évvel ezelőtt is ezt gondoltam, és már nem olyan tananyagokat csinálok, meg már nem csak tananyagokat, sokkal szélesebb a spektrum, amin mozgok, és amin megoldásokat kínálok az ügyfeleknek, és ez szerintem 10 év múlva még inkább így lesz. De attól tartok, hogy szóval nagyon-nagyon tanulásigényes ez számunkra is. Lekövetni ezeket a technológiai környezeteket és megoldásokat, meg innovációkat, amik folyamatosan jönnek, és ezeket áttenni a képzés-oktatás kontextusába, úgyhogy azok így megoldásokat kínáljanak bizonyos problémákra. Szerintem ez egy nagy kihívás szakmailag, és ebben van fejlődési potenciál ugye a mi szakmánk számára is. Tehát, hogy... Én teljesen egyetértek azzal, amit mondasz. Szerintem nem fog az instructional designer vagy e-learning fejlesztő szakma így elmúlni. Ebben a vitakönyvben pont azt feszegetik, hogy ez a varázsló szerep, hogy mindent összeköt, és egy oktatási probléma megoldásában megmutatja az utat, és rávilágít mások által nem látható, de egyébként fontos a minőséget befolyásoló tényezőkre. Itt pont ezt vitatják, hogy ez egyszerűen egy idő után algoritmizálható lesz, és mondjuk a nagy szoftverfejlesztőknek, akik e-learning fejlesztő szoftvereket gyártanak, nekik megéri mondjuk olyan tananyagokat gyártani, amik az ő szoftvereik mellett nagyon gyorsan, de viszonylag jól kiképzik, megtanítják az e-learning fejlesztésre vágyakozókat, és ezt akkor meg lehet már oldani mondjuk céges környezeteken belül is, hiszen a szoftver eladás érdekében készül olyan háttértámogató oktatásmódszertan, vagy gyakorlatilag egy félig komplett képzés, amire a cég beíratja a saját embereit, utána pedig nyilván a szoftver használatával megoldja a saját e-learning problémáit. Más kérdés, hogy milyen minőségben, de ezt boncolgatják, és ezt feszegetik, hogy ez egyszerűen annyira erős piaci igény, hogy ezt az emberi tényezőt, aki instructional designer, aki elvileg tényleg utat mutat és összeköt különböző dolgokat, hogy ez szinte akár ki is lehetne küszöbölni, hiszen az e-learning fejlesztési projektek többé-kevésbé sablonizálhatók, egységesíthetők, és erre a szereplőre nem lesz szükség, mert ez mondjuk helyettesíthető egy gyors képzéssel. Jobban megéri kiképezni valakit erre. Mit szólsz te ehhez? Eddig is ez ment, tehát hogyha mondjuk így visszagondolok, akkor a 2000-es évek elején pont egyébként az egyik első ilyen klasszikus innováció az volt, hogy így az SAP az ügyviteles szoftverei mellé ugye kifejlesztette a saját szimuláció szerkesztő, tananyag szerkesztő modulját, a SAP-tutort, még annó én is az volt így az első e-learning fejlesztésem, és akkor nagyon-nagyon sok cég ráment erre, hogy jó a szoftver bevezetéshez, akkor kínálunk szoftver szimulációkat. Akkor utána egy 10 év elteltével
amikor így egy ilyen nagy trendje lett ugye az előadásoknak, a PowerPoint-nak, mindenféle bemutatóknak, akkor ugye erre szépen ráült az Articulate, és aztán gyakorlatilag 5 év leforgása alatt abszolút behozta tehát hogy így megrengette az egész e-learning piacot az, hogy bejött a Storyline és a Rapid e-learning eszközök. És ez még tart, még most is. Hogy most mi az, ami szerintem milyen forradalmat elindít, szerintem a Teams, a Zooms, ugye ezek a típusú szoftverek, és ugye az embereknek az összekapcsolása, szerintem ide be fog jönni ugye a nagy kék testvérünk is, ugye rengeteg megoldást kínál, és gyakorlatilag már most is például a közoktatásban nagyon sokan használják ugye a Facebooknak a különböző eszközeit vagy megoldásait. Tehát azt gondolom, hogy mindig van ez a típusú ilyen forradalom, de mindig ott, tehát hogy így az, aki oktat, meg képez, az mindig ott van ezeknek a nyomába, és mindig hozzá fog tenni valamit, amitől ez az egész folyamat emberi marad, és amihez kell az ember. Hogyha ezt most egy adott érában instructional designnak, vagy designernek hívjuk, akkor az, hogyha majd jövőbe gondolkodunk, akkor lehet, hogy valamiféle ilyen, nem tudom, connected people manager lesz, vagy akármi, tehát, hogy ezek, hát nem tudom, én ezt meghagynám inkább a jövő kutatóknak, de ezeket a trendeket valóban tetten lehet érni a múltba is, és szerintem most is azért formálódik. Egy megjegyzést, ha szabad még, tehát lehet, hogy a Covid alatt ezért érkezett már kevesebb megrendelés, hogy ezért nem pörgött fel a piac. Lehet, hogy ez már ennek az előjele, hogy tulajdonképpen meg tudják ők ezt oldani egy adott szoftver környezetben. Más kérdés, hogy a minőség az most milyen mértékben számít egy ilyen rapid, gyors megoldásnál, vagy egy kényszerhelyzetben. Valószínűleg akkor könnyebben kötnek kompromisszumot a minőségre, és akkor egy félig kész szoftver környezeti megoldással is beérjék, legyen ez akár egy videokonferencia, vagy akár valami olyan, amiből egy prezentációt átszerkesztve már szinte e-learninget lehet készíteni. Meglátjuk, ez mindenképpen egy érdekes jövőbe látó vízió, amiben nem nagyon tudunk most bölcset mondani. Ha szabad még egy kérdést, neked melyik a kedvenc keretrendszered, vagy online tanulási környezeted, elemes környezeted? Szóval melyiket szereted a legjobban? A nyitott tanulási környezeteket szeretem, ahol nem kell autentikálni és bejelentkezni, vagy csak lehetőleg így egy kattintással, és ahol csak azt látom, amire szükségem van, és 2 kattintással elérem a tartalmat. Na most, hogy ez egy általános CMS, vagy a 2 nagy műhely által fejlesztett elemesek egyike, akár a kölni Iliász, vagy ugye a Moodle, vagy pedig akár ugye a versenyszférában használatos ügyviteli folyamatokhoz kapcsolódó nagy elemesek, mint az SAP SuccessFactor, meg nem is tudom még mik vannak. Teljesen mindegy, hogyha tényleg így azt az igényt szolgálja ki, amit a tanuló éppen mit elvárnak tőle, meg ami az ő tanulási igénye. Hogyha nem, akkor egyiket se szeretem. Hát én a bevezetéseimben igyekszem a lehető legjobban úgymond testre szabni, és akár lebutítani ezeket a keretrendszereket, hogy ténylegesen csak azok a funkciók legyenek elérhetőek, és olyan dizájnba, ahol valamiféle felhasználói élményt is adnak. Tehát így ez például az Anzánál nagyon-nagyon fontos fejlesztési szempont volt, és itt még én is akkor visszautalnék a kulcsira, illetve az Integral Visionre, hogy ez így az egyik fejlesztésnek így az alapköve volt, és ezt így velük nagyon jól meg tudtuk lépni, megvalósítani. De ott egyébként például egy CMS, egy Drupal lett használva. Tehát minél egyszerűbb, annál jobban szereted, de azt szeretnéd a legjobban, ha nem is lenne rá szükség, hanem csak egyszerűen ott lebegne. Nem azt szeretném, ha lebegne, azt szeretném, hogyha a háttérbe tenni a dolgát, és a felhasználónak nem ezzel, vagy a tanulónak nem a rendszerrel kellene foglalkozni. Szerintem egyetértünk veled, hogy egy tágabb, lazább, kreatívabb tanulási környezet az sokkal jobb, de mindig ott van a megrendelőnek a statisztikai éhsége. Látni akarja, hogy ki mit csinál.
és akkor ezért kényszerülünk abba, hogy előbb-utóbb ugye vagy Moodle lesz, vagy valami más keretrendszer. Még én visszatérnék egy kicsit erre a jövőre, mert ez nagyon izgalmas volt. Közben azon gondolkodtam, hogy tökéletes a párhuzam azzal, ami elindult a mozgókép rögzítésben. Ugye régen voltak a filmstábok, egy komoly előkészítő munka volt, kimentek, valamit fölvettek. És aztán jöttek a kézi eszközök, a mobiltelefon, a kamerák, és már mindenki kis filmeket csinál, fölvesz, vág. Ugye sok szoftverben már maga a vágó szerkesztő funkció is benne van, a TikTok az most van a csúcson talán, és ahogy érzékelem, nagyon sokan állítanak elő tartalmat, és nagyon sok oktatási tartalom is van ezeken, de valahol mindig a minőség, ahogy János mondta, mindig a minőség körül forgunk. Hogy akkor azért érdemes-e fizetni, hogy az akkor egy film legyen. Most így kicsit szélsőségesen, de stábbal egy rendesen megírt, fölvet és megvágott dolog legyen, vagy pedig adjuk oda ezeket olyan embereknek, akik kreatívak, okosak, de nem tudják ezt a minőséget. Ez különben visszatérő vita a filmes világba. Hogy ez egy jó párhuzam szerintetek? Tehát ugyanezt csinálják a tartalmakkal, mint amit a világ csinál most a képekkel, a mozgóképekkel? Megtanítjuk majd valamikor, vagy a közeljövőben azokat a céges munkatársakat, akik ezekkel a szoftverekkel majd jó tartalmakat tudnak létrehozni, és akkor ott lesz még mindig az, hogy viszont ha nagyon jó minőséget akar, vagy minőséget akar, akkor nekünk még marad abba feladatunk. Hát én azt gondolom, hogy ez már most van és történik, hogy oktatási tartalmakat informális oktatási céllal, vagy akár saját oktatási céllal létrehoznak emberek. Ugye van egy szegmens, amit még így a mai beszélgetés során kevéssé érintettünk, de hogy szerintem nagyon-nagyon fejlődő szegmens, illetve itt van. Ugye azok az egyéni szakértők egy-egy szakterületen, legyen az valamiféle önfejlesztés, vagy például kreatív technikák oktatása, vagy akár gasztronómiai célú ismeretterjesztés, úgymond. Hogyha ezeken a területeken végignézünk, akkor itt Magyarországon is rengeteg tartalom előállít, és oktató van, aki ugye a tréningjeit ígéri, és saját maga vágja össze, és állítja össze, ugye mindenféle eszközökkel, és nem gondolom, hogy egyébként így rossz minőségűek lennének, sőt, tehát, hogy nem kell ahhoz filmes stáb, vagy egy profi stúdió, hogy egy jó oktatási tartalom előtt tudjon állni, legyen az akár egy videó. Szerintem kikinek a tehetségén múlik az, hogy egy adott folyamatnak mondjuk a lépéseit mennyire didaktikusan tudja bemutatni és elmagyarázni, és ez valóban ugye olyan eszköztár áll már rendelkezésre, ami könnyíti ezt a munkát. Akár saját ismeretségi baráti körömben is az egyik kedves barátnőm, gyakorlatilag ő rajzot oktat, és ugye specializálódott mindenféle irányba, kalligráfia, útinapló oktatás, és ő még a járvány előtt jóval már fölismerte annak a jelentőségét, hogy egyszerűen több embert elér online tanfolyamokkal, mint hogyha 10 főként mindig ilyen kis kurzusokat vagy workshopokat tart, mert nem tudja többszörözni saját magát. És egész egyszerűen otthon heteken át szépen fölvette azokat a rajzokat, meg lépéseket, amit a workshopon is tanít, az egészet összevágta, egy tanfolyamba rendezte, és kirakta, és árulja. És szerintem ez egy nagyszerű dolog, mert hogy én ebben látom egyébként a lifelong learningnek a fogalmát, hogy így az egész tanulás így sokkal tovább nyúlik, meg túlmutat a munkahelyi, meg a szervezeti kereteken, vagy akár az iskolai kereteken. És itt van helye ennek a típusú tartalomfejlesztésnek. Vagy akár, hogyha nem tudom, ti mennyire használtok Instagramot, de hogy én például nagyon sok ilyen tematikus csatornát követek, ahol egész egyszerűen olyan ismeretterjesztő tartalmak vannak, de hogy akár csak elég egy jó kép, meg körülbelül 4 mondat arról,
hogy így egy-egy adott, nem tudom, történelmi személyiség például mit csinált. Én most így tanulom azt, hogy így, nem tudom, milyen magyar feltalálóink voltak. De tényleg csak így 2 perc, és ott van. És ugye ez nem kellenek, nem tudom, milyen nagyon nagy tananyagok, vagy nagyon nagy minőségi képzésfejlesztések, de ez azt gondolom, hogy így a tanulásnak így az informális része. Nem, ez így van. Hát a kéz lábápoló műkörömépítőiparban töménytelen mennyiségi tananyag van, de ott van, hogy ők pénzért adják. Tehát egy-egy online, vagy pedig egy technika megtanítása, legyen akár blendedbe, vagy teljesen online, az annak van mögöttes üzleti modellje. Itt a kérdés az, hogy azoknál a képzéseknél, ahol így közvetlenül nem tehető üzleti modellt, nem kérhető pénz érte, annál mi a helyzet, annál hogyan fejlődik tovább. Nyilván a gasztró, meg nagyon sok szépészeti szakma, az meg fogja találni ebben a konstrukcióban a helyét, de mi lesz azokkal a unalmasabb, egy kicsit szárazabb vagy vállalati képzésekkel, amikre továbbra is igény van, de ilyen formában nem illenek bele ebbe a vonulatba. Én már látom az e-learning szakma jövőjét párhuzamban a közétkeztetéssel és a gasztronómiával, tehát az instructional designerek által vezetett profi cégek, azok ilyen Michelin csillagos éttermek lesznek, ahova extra program lesz betérni, de egyébként lesznek gyors étkezdek, és az Instagramos példáról az jut eszembe, hogy lesz olyan is, mint hogyha tudok egy jó hentest, ahol azért jó dolgokat lehet kapni, de ahhoz nyilván kell egy jó zöldséges is, hogy jót tudjak főzni, de egyébként lesznek kifőzdék, lesznek menzák, és tulajdonképpen otthon is tudunk főzni, tehát szerintem lehet, hogy az instructional design szakma az visszaszorul majd, és ilyen menü éttermekkel párhuzamosan ilyen extra különleges lesz, hogyha tényleg e-learning fejlesztő szakértők gyártják az e-learning tananyagot, nem pedig valami otthoni konyhában születnek meg ezek az eredmények. Nyilván a minőséggel, mint alapfogalommal tudjuk a párhuzamot felépíteni, hogy kérdés az, hogy lesz-e fizetőképes kereslet azért, hogy megfizessen egy ilyen menő éttermet, lesz ennek kultúrája, lesznek-e elegen, lehet-e ez fenntartható, vagy egyszerűen a közétkeztetés, a gyors étkezdék és a menza és a kifőzdéknek a világa jön be, mert hogy a szoftverkörnyezet annyira alá dolgozik már a tartalomfejlesztőknek, hogy ami azon túl hozzáadott érték lehet, akár pedagógia, oktatásmódszertan, bármi, az már gyakorlatilag az összképen belül csak egy nagyon pici szelet. Úgyhogy szerintem sok csillagos e-learning fejlesztő cégeket kell majd elképzelni, ahol igazán menő lesz e-learning tananyagot rendelni. Ja, ez lehet, hogy ez a gasztró példa értetőbb, mert ugyanezt próbáltam a filmmel, meg a mozgóképpel vázolni, de gasztróba még értetőbb volt. És milyen személyes terveid vannak? Akkor ne a szakma következő 5 évéről beszéljünk, Gabi. Mit tervezel a következő időszakban? Egyelőre azt, hogy így a most futó 4 projektemet sikeresen lezárjam, mert most egy nagyon hajszolt időszakban vagyok, illetve a végén. Remélem, hogy ezt így hát most egy picit október végével így enyhül, illetve január végével. Aztán a jövő évemet még nem látom, úgyhogy még majd az alakul. De hát, hogyha abból indulok ki, hogy az elmúlt években hogy volt, akkor vélhetőleg majd így a jövő évben is lesznek ilyen Michelin csillagos kérések, meg egyebek. Ez egy komolyabb iránynak érzed, mondtad a tréner sulit, meg a trénerekkel való együttműködést. Mert ez egy régi toposz, tehát erről nagyon régóta beszélünk, hogy mindaz a tudás, meg rutin, ami egy trénernél megjelenik, egy 10-15 év alatt, az hogyan ötvözhető egy olyan e-learning fejlesztőnél, akinek szintén 10-15 éves rutinja van, és ebből mi hozható ki. Ezt mindig így megbeszéljük, de igazán jó példákat még én nem láttam. Ez tök jó egyébként, meg most, hogy ezt így mondtad, mert hogy egyébként az úgy eléggé célkeresztben van nálam, hogy magát a tréning módszertant, ami szerintem nagyon gazdag, azt hogy lehet átrakni a digitális megoldásokba.
illetve, hogy magát a klasszikus tréneri módszertant pedig hogy lehet megtámogatni a digitális megoldásokkal, bár ez utóbbira nekem hihetetlenül jó példa és respekt a kedves iskolám, ahol a trénerképzőt végeztem, tehát ők tényleg gyakorlatilag 4 év alatt egy olyan megoldási szolgáltatási palettát fejlesztettek gyakorlatilag szinte önerőből, hogy így le a kalappal, és hogy azokban tényleg van innováció, és itt megint egy picit visszatérnék a jövőre, meg a Michelin-csillagos párhuzamra, hogy abban látom a jövőt, hogy így, és ez talán alátámasztja az is, amit korábban beszéltünk így a startupokról, hogy bizonyos konkrét oktatási helyzetekre, kontextusokra egy nagyon-nagyon erős digitális megoldást adni, és arra kifejleszteni. Tehát, hogy abba kevésbé látok jövőt, hogy költséghatékony, szórakoztató általanyagokat fogunk fejleszteni az elkövetkezendő 10 évben. Nem, ez így önmagában már így kiürül, hanem így komoly innovációs oktatási projektek vannak, amihez meg lehet hívni az eddig kipróbált és bevált eszközöket, meg még újakat lehet fejleszteni. És akkor itt jön Jánosnak így a visszatérő kérdése ugye a K+F-ről, hogy mennyire lehet K+F-es projekteket bevinni a digitális oktatásba. Szerintem így, tehát nem a hagyományos, hogyha lehet ilyet mondani, e-learning oldalról, hanem így az innovatív oktatási projektek oldalára lehet behívni a digitális megoldásokat. És akkor így körülbelül ebbe tudok hinni. De gyakorlatilag így minden így erre mutat. Tehát például van most egy futó projektem, ahol egy teljesen szimpla vizsgára való felkészülés, a nagyon lecsupaszítva kontextus nélkül a lényeg, vezetőknek a felkészülése 3 hónap leforgása alatt töménytelen mennyiségű jogi anyagból. Ugye ez eddig hogy történt? Megkapták a jegyzetet, mindenki megtanulta, hogy megtanulta, aztán elment vizsgázni. Ez egy nagyon prózai történet, mégis, hogyha így arról közelítjük, hogy az egészet át kell állítani most digitális megoldásra, akkor megfoghatom az egyik végén úgy, hogy jó van, bevezetek egy modult, földobálom a jegyzeteket, aztán oda beiskolázom, majd végigkattingatja, azt levizsgázik, meg oda meg létrehozzuk a tesztkérdéseket. Na de azért ennél lehet sokkal szofisztikáltabban is szerintem, átvilágítva ugye a teljes tanulási, felkészülési folyamatot, benne az oktatókat, benne az oktatásszervezőket, az egész vizsgáztatás folyamatát, tehát az elejétől a végéig, és erre mindenütt a legmegfelelőbb technológiai megoldásokat kiaknázva az eszközöket lefejleszteni és a tartalmakat lefejleszteni, és akkor innen lehet még tovább menni, és el lehet kezdeni azt vizsgálgatni, hogy valójában mondjuk tényleg egy vezető napi 10 óra munka mellett körülbelül milyen tanulási szokásokkal bír, és hogy tudnánk azt optimalizálni, hogy mondjuk egy adott mennyiségű jogszabályt minél hatékonyabban el tudjon sajátítani. És akkor ezeket el lehet kezdeni így vizsgálgatni, meg mérni. És nem tudom, mire jutunk. És akkor ebből ki lehet valamit hozni, valami újat, amire esetleg nem gondolunk. Hát így a K+F az konkrét helyzetekre, problémákra kínáljon megoldást, ne pedig a fejlesztési kapacitást tegye hatékonyabbá és eredményesebbé, vagy ne a minőségfejlesztéshez járuljon hozzá, hanem inkább konkrét helyzetekre találjon innovatív, újszerű megoldást. Ugye rengeteg kutatási kapacitás lenne, hogy hogyan tudjuk a minőséget jobban növelni, akár a gyártás hatékonyságát, akár a tanulás eredményességét, de valószínűleg akkor ez kevésbé célszerű, vagy kevésbé járható út, mert pont most beszélünk arról, hogy a minőség fogalma az e-learningben az relativizálódik, és erre lehet, hogy kevésbé lesz piacképes kereslet, hanem sokkal inkább az adott konkrét, de egyébként innovatív megoldást vagy helyzetet igénylő problémáknak lesz valószínűleg nagyobb piaca.
Jánosnak szokott lenni még egy visszatérő kérdése, azt meg szoktuk kérdezni a vendégektől, hogy egyébként a külföldi e-learning piac és a hazai e-learning piacot hol látják, akár úgy, hogy saját magukat ezen a térképen, vagy akár a kettőnek az egymáshoz viszonyított helyzetét. Igen, de még visszareflektálnék, ahogy az előbb összefoglaltad, és azt köszönöm, abszolút így látom, és hozzáteszem, hogy nyilván ez az én személyes szakmai hitvallásom, hogy ennyire egyedileg kezelek minden képzési projektet, tehát valószínűleg ennek is egy picikét az anzája az, amit így a K+F-ről gondolok. Na de az új kérdésre válaszolva, a külföldi piac, hát személy szerint én először a külföldi piaccal ugye egy megrendelőmön keresztül találkoztam, és az a szerencsés helyzet állt elő, amikor a mi tananyagainkat lokalizálták a világ több gyártóegységébe, több nyelvre. Ez egy jó érzés volt, és utána sajnos beköszöntött az az időszak, amikor én azért estem el megrendelésektől, mert alapvetően az anyavállalatnak a kiadott eltananyagait kellett nekem magyar nyelvre lokalizálnom, és szóba se került az, hogy mondjuk így a lányvállalatok egyedi fejlesztéseket kezdeményezhetnének. Ugye ez így főleg a multinacionális ügyfeleknél egy tipikus szenárió. Az, hogy fejlesztőként megjelenni mondjuk külföldi piacon, hát szerintem az is egy műfaj. Nem tudom, hogy így többféle dolog szükségeltetik hozzá, de ez nekem valahogy soha nem volt így a fókuszomban. Talán még 15 évvel ezelőtt, amikor nyelvtanárkodtam, akkor még gondolkodtam ilyenben, hogy be kellene hozni ilyen nagy ilyen nyelvi online képzéseket, volt valami Englistan, vagy nem is tudom micsoda, amit így próbáltunk akkoriban behozni, de nem sikerült. Nem nagyon tudok erre így konkrét élményeket mondani. Visszatérve az általam lokalizált külföldi tananyagokhoz, nem láttam bennük olyat, amit mi ne tudnánk megcsinálni. Tehát, hogy így attól, hogy külföldi, semmiképpen nem tartom innovatívaknak, maguk a fejlesztési költségeik, illetve díjaik azok egyértelműen magasabbak. Tehát elvileg a magyar e-learning piac szereplői, legyenek cégek vagy szakértők, versenyképesek lennének, csak akkor valószínűleg valami más oka van, hogy nincsenek bent a nemzetközi körforgásba, köztudatba, lehet, hogy nyelvi hátrányok, kompetenciák, lehet, hogy önbizalomhiány, tehát lehet egy csomó minden más oka, de akkor ezek szerint szakértelem és szaktudás és technológia alapján akár versenyképesek is lehetnének. Szerintem pont ugyanolyan mértékben vannak jelen, mint az országban bármilyen más szakterületen. Tehát, hogy így tényleg most csak így hirtelen eszembe jut 4 évről lakásfelújításról, tehát találtam olyan tölgyfa padlógyártó céget, aki kintre árul, és az egész weblapja angol volt, és így összekevertem volna egy kanadai weblappal, egy kanadai favágóval, nem tudom, de gyönyörű volt, meg a mai napig az, vagy nem tudom, barátnőm ilyen gyártási technológiáknak a minőségbiztosításával foglalkozik, és bizony ő sok olyan céget tud, akik abszolút prémium minőségű élelmiszert Franciaországba szállítanak kizárólag. Tehát, hogy így, és azt gondolom, hogy így az e-learninges cégek közül is van, aki szükségszerűségből lépte meg, de hogy így pont ott a 13-14 környékén, amikor ugye a tankönyvkiadóknak így megváltozott a státusza, azért volt, aki előre menekült, és abszolút próbált terjeszkedni, meg külföldre anyagokat tenni, és azt látom, hogy így egyes startup cégek is, ha egyáltalán oktatási innovációval elindulnak, azt már kizárólag csak worldwide szinten teszik. Tehát a magyar piac olyan pici, hogy egyszerűen nem éri meg. Tehát, hogy így azt gondolom, hogy nem jobb és nem rosszabb ez az arány az e-learning kontextusban sem, mint az ország más egyéb tehetséges dolgaiban. A Veszprémi Egyetemen képzünk e-learning fejlesztő
hallgatókat. Tehát olyanokat, akik e-learning fejlesztő szakértők lesznek, ők vagy pedagógiai alapszakosok, vagy egyébként szakirányi továbbképzésként tanulják az e-learning fejlesztést. Mit üzensz nekik? Azt tudnám üzenni, hogy az a sok jó dolog, amit tanulnak, az tök fontos, de hogy mindig figyeljék magukat, hogy hogyan tanulnak. Mindig figyeljék a saját tanulási élményeiket, bármilyen formában is történik az, mert ez egy olyan forrás lesz a későbbi munkájuk kapcsán, ami hihetetlen nagy segítséget fog adni abba, hogy mindig átérezzék majd a majdani ügyfeleiknek a képzési problémáit, és erre megfelelő választ tudjanak adni. Ezt, igen. Önreflexió. Igen, mert egyébként nekem ez rengeteget segített. Anno, amikor én ezt 2 éven át ugye egy német képzés keretében tanultam, gyakorlatilag a mai napig vissza tudok nyúlni ezekre az élményekre, mert az is egyrészt egy kevert képzés volt, és tényleg mindenféle eszközzel tanultunk. És hogy más az tanulni valamiről, meg más megélni, és aztán úgy rátanulni tudatosan. Tehát, hogy talán pont ez a kulcs, hogy valamit megtanulunk, aztán megélünk, és akkor utána, ha ránézünk, és elkezdjük tudatosan látni a saját működésünket, vagy azt a dolgot működni, akkor igazából így minden sokkal könnyebb. Tehát, hogy itt is a tudatosság szerintem a főjelszó. És hogy az pedig a saját tapasztalatokból, meg a tanulásból tevődik össze. Igen, az egy jogos észrevétel, hogy ha e-learning tananyag készítőnek vagy designernek készül valaki, akkor jó, hogyha minél több ilyen tananyaggal találkozik, és ő is aktív tanulója ezeknek, nem pedig úgy kezdi el a szakmáját, munkáját, hogy valójában ő e-learningből nem is nagyon tanult. Hát, de akár, hogyha megtart egy tantermi órát, már az is rengeteget számít, meg online órákat, tehát hogy igazából bátorítanik is mindenkit arra, hogy saját maga is próbálja ki magát, mint oktató, mint tanár. Tehát ez is egy tök fontos dolog, hogy főleg, hogyha pedagógia az alapszak, de azt gondolom, hogy így nagyon, nagyon sok lehetőség kínálkozik arra, hogy másokat tanítsunk. Tehát talán lehet, hogy így ezért is szeretem én ezt ennyire csinálni, mert ha bár annó az egyetem kapuján úgy léptem ki, hogy én aztán nem leszek tanár, lehet, hogy így a közoktatásban nem dolgoztam, de hogy mióta az eszemet tudom, csak tanítok, és hogy ezután is azt szeretnék. Az tök jó dolog. Hát ez jó, ez legyen a végszó. Akkor köszönjük szépen a ma esti beszélgetést, nagyon jó volt. Én is köszönöm szépen a meghívást, és nagyon örülök, hogy csináljátok ezt a podcastet, és hogy elkezdtétek ezt a közösséget újból fölrázni, és táncba hívni. Úgyhogy sok sikert a továbbiakban, és remélem, hogy tudok segíteni nektek ebben. Köszönjük szépen a bíztatást, meg köszönjük szépen a beszélgetést. Akkor rock and roll. Sziasztok!